Igazgatója. Szeretnék ma éjszakára mindenkinek nagyon jó partit kívánni, és az első kereteket meg is adjuk a ma estének, mivel ez egy szingli parti, ezért szeretnék Rajkócit megkérni, hogy kihozza a ma este párját. Az én páromat? Nem, a ma éjszakának a párját. Ma éjszakai párját. A ma éjszakai párját. Tom Hanks és Rita Wilson szeretném látni. Rita Wilson pedig a jobbomon található. Nem probléma, ma éjszakára megvan a ma éjszakai párom. Asztalokon éhen. Megtalálják. Mindent befejeztem és kezdődik a